Bill egy 29 éves építész, akinél úgy tűnik, hogy minden rendben van az életével. Sikeres a munkájában, egészséges életmódot folytat, és a családjával és barátaival is szoros kapcsolatot ápol. Korábban semmilyen egészségügyi problémája nem volt, így gyakran érezte magát legyőzhetetlennek. Barátai mindig őt tartották a legegészségesebbnek, köszönhetően a rendszeres sportolásainak és egészséges étkezéseinek. Azonban Bill idilli világa egy csapásra megváltozott, amikor egyik este szédülni kezdett a munkahelyén. Este 7 óra volt, amikor a probléma megtörtént. Aznap este Bill egy projekt befejezése miatt késő estig dolgozott az irodában. Miután befejezte a munkát, felállt az asztalától, majd hirtelen rosszul lett. Látása elhomályosult, lábai elgyengültek, majd mielőtt feleszmélt, hogy megértse a történteket, már mellkasát szorítva a földre rogyott. Kollégái rémülten siettek hozzá, és próbáltak segíteni. Bill arca sápadt volt, és ziháltan lélegzett. Munkatársait minden erejével igyekezett meggyőzni arról, hogy csupán a dehidratáció miatt lett rosszul, és minden rendben van, azonban ők nem hagyták ennyiben a dolgot, és mentőt hívtak. A mentők nagyjából 20 perc elteltével megérkeztek, és elkezdték Bill állapotát kivizsgálni. Meglepő módon Bill vérnyomása és pulzusa is teljesen normális volt, valamint oxigénszintje és légzése is rendben volt. Úgy tűnt, csupán téves riasztás történt. Azonban a mentők egy dologra lettek figyelmesek. Bill pulzusa hirtelen felgyorsult, majd azon nyomban le is esett, amit nem tudtak megmagyarázni. Mindenképpen szerettek volna a mentősök is válaszokat kapni a történtekre, így Billt a közeli kórházba szállították. A kórházban Bill dr. Wilsonhoz került, aki egy igen tapasztalt kardiológus volt. Többször is találkozott már szívvel kapcsolatos, megmagyarázhatatlan történésekkel. Dr. Wilson a szokásos teszteket futtatta le. EKG, mellkasröntgen és rutin vérvételek. Az eredmények minden esetben normálisak voltak. Nem voltak szívinfarktusra utaló jelek. A vérvizsgálatok nem mutattak eltéréseket, ahogyan az EKG sem. Ám dr. Wilson nem hagyta ennyiben a dolgot, mivel Bill korábbi tünetei igen vészjóslóak voltak. A mellkasi nyomás, valamint a pulzusszám furcsa változása olyan intőjelek, amelyeket nem lehet figyelmen kívül hagyni. Dr. Wilson és Bill beszélgetésbe elegyedtek, az orvos szerette volna megtudni, hogy Bill tapasztalt-e bármilyen furcsaságot az életében az elmúlt időszakban. Bill csak vállat vont, semmilyen fájdalomra nem emlékezett, csupán néhány napja fáradtabbnak érezte magát, amit természetesen a túl sok munkának tulajdonított. Az alapos kivizsgálás érdekében dr. Wilson mellkas CT-t rendelt el, annak érdekében, hogy kizárjon további lehetséges problémát. Az eredmények néhány óra elteltével meg is érkeztek, azonban amit látott, az teljesen sokkolta. A CT egy kis szakadást mutatott Bill aortájában, ami a test legnagyobb artériája, amely a szívből a többi szervbe szállítja a vért. A kis szakadáson keresztül a vér kiszivároghat, ami gyakran végzetes, ha nem kezelik időben, mivel teljes szakadáshoz vezethet. Ezt az állapotot aortadisszekciónak nevezik. Bill először nem hitte el az eredményt. Alapvetően jól érezte magát, a szédülést leszámítva. Dr. Wilson elmagyarázta neki, hogy ez az állapot általában elviselhetetlen mellkasi fájdalommal jár. Azonban Bill esetében a szakadás olyan kicsi volt, hogy a vér csupán szép lassan szivárgott ki a szív és a tüdő területeire, ahol összegyűlt, ez pedig magyarázatot adott a hirtelen szédülésre. Dr. Wilson hirtelen rendkívül nehéz helyzetben találta magát. Bár a sérülés kicsi volt, azonban ahhoz kétség sem fért, hogy Billt azonnal meg kell műteni, ha el akarják kerülni a végzetes szakadást. További aggodalomra adott okot a szakadás helye is, ami több kritikus artéria közelében helyezkedett el. Ilyen helyzetben egyetlen orvosi hiba is Bill életébe került volna. Miközben dr. Wilson elmagyarázta Billnek a kockázatokat, Bill hirtelen feszült lett. Egyszerűen nem értette,
Hogyan vált teljesen egészséges emberből egy pácienssé, akinek az életéért kell küzdeni, méghozzá azonnal? Családja zaklatottan érkezett a kórházba. Ők maguk sem értették, hogyan történhetett meg velük ez az egész. Családja és dr. Wilson meggyőzte Billt arról, hogy a műtétet muszáj vállalni az említett kockázatok ellenére is. Bill is belátta, hogy ez az egyetlen helyes döntés számára. A műtőben érezni lehetett a feszültséget. Dr. Wilson és sebészeti csapata tökéletesen tudta, hogy nem lesz könnyű Bill aortájának állapotát helyrehozni. Úgy kell összefoltozni az aortát, hogy közben egyetlen egy artéria sem sérülhet meg. A csapat tudta, hogy a legkisebb hiba is súlyos belső vérzésekhez vezethet. A műtét több mint 8 órán keresztül tartott, és a sebészeti csapat figyelme egy pillanatra sem lankadhatott. A szakadás annyira közel volt Bill szívéhez, hogy bármilyen rossz mozdulat azonnal az életét veszélyeztetheti. A sebész csapat fáradtságos munkája azonban kifizetődött. A szakadást gondosan és alaposan összevarták, így megerősítve az aorta falát, és megakadályozva a további szivárgások lehetőségét. A fárasztó munka véget ért, így dr. Wilson és csapata elégedetten távozhat a műtőből. A műtétet követően Bill állapota stabilizálódik, azonban az életveszély még nem ért véget. A következő 48 óra kritikus lesz számára. Billt az intenzív osztályra szállítják, ahol folyamatos megfigyelés alatt tartják. Ahogyan Bill fokozatosan ébredt fel az altatásból, első gondolatai között a zavartság és a félelem öltött testet. Dr. Wilson végig mellette volt, és részletesen elmesélte, hogy mi történt a műtőben. Bill némán hallgatta az orvost, és lassan elfogadta a valóságot. Az élete nem sokon múlt. Eközben Bill családja végig mellette volt, és támogatták a gyógyulásában. Megkérdezték dr. Wilsont, hogy mi okozhatta ezt az állapotot, amiről korábban még csak nem is hallottak. Dr. Wilson elmagyarázta, hogy rendkívül ritka esetről van szó, és Bill állapota valószínűsíthetően genetikai eredetű, miszerint az artériák falai gyengébbek, amely akár a család más tagjainál is előfordulhat. Végezetül azt javasolta, hogy a család többi tagja is essen át hasonló vizsgálatokon, különösen Bill 2 testvére lehet veszélyben. Bill felépülése lassú volt, és rengeteg változást igényelt az életében. Dr. Wilson azt javasolta neki, hogy kerülje a jövőben az intenzív edzéseket, illetve igyekezzen stressz szintjét a lehető legalacsonyabban tartani, és további rendszeres kontrollvizsgálatokra is szükség lesz. Bill számára nehéz volt ezeket a javaslatokat elfogadni, hiszen korábban legyőzhetetlennek hitte magát, de megértette a kockázatokat. A halál közeli élmény más aspektusba helyezte életét, és igyekezett mindenkit emlékeztetni arra, hogy ne vegyék saját egészségüket félváról. Felépülését követően 1 év múlva visszatért a kórházba, és megköszönte dr. Wilsonnak és a teljes kórházi személyzetnek a fáradtságos munkát, amivel megmentették az életét. Sőt, még új céltudatot is talált magának. Elkezdett előadásokat tartani a rendszeres kontrollvizsgálatok fontosságáról, és arról, hogy mindenki figyeljen oda teste legapróbb rezgéseire, mivel akár a legkisebb tünet is komoly kockázatot rejthet magában. Bill ma már sokkal nyugodtabb életet él, és minden napért hálás. Megértette, hogy az emberi élet egy szempillantás alatt megváltozhat, és nem vagyunk istenek, akik legyőzhetetlenek. Bill esete mindannyiunk számára jó példa lehet. Ne felejtsük el megbecsülni az egészségünket, és élvezni az életet, hiszen minden egy perc alatt megváltozhat.